poi le stesse stanno classico. Io cosa io ti danno chiaramente io, quando ti allora. Quando questo cazzo anche di piccolo nei cioccolati. No, se cosa che parece che ne rai per quella poi jättam valamiért. Viszont hogy nem szoktam a highway mellett, ezt nagyon uralma. Ez mi a tökön? Itt az ászló. 10. hó 15-én. Ez hihetetlen. Megtaláltam saját. Hogy kerülök ide? Mit csináltam itt? Miért csináltam? Teljesen különt a fejemből. Senki nem tudta? Azóta sem? Miért? Hogy történt ilyen? Renátok Blocks Racing Highway. Kis szók építette itt a dolgokat, és nem tudom mikor helyezte le ezt a táblát, de akkor ez volt a vége a highway-nak. Hát most azóta már építették, na és ezzel a lendülettel értünk el 100 000-hez. Hát amúgy itt sincsenek olyan nagy milestone-nak, hogy élaktivitások, mint a másik helyen. Ó, ezek ilyen húsvétszigetek és szobor, nem amit eldölt. Van hasonló. Az egész highway leredukálódott egyetlen blokk szélességre. Nézzük, a 133.333 már itt. Azt a egy óriási Cobblestone Plain. Tehát azt tényleg volt olyan most. Ennek a bejárat. Ez is van rendezve, nem mondod. Hát ilyen structure-t még nem nagyon láttál is. Mégis a tábla, ott is volt a tábla, mindével. Még a Seafighters, hogy így kittettek rá az emberek táblájukat, hogy így járták. Mindenki, én ideülök le. Mindenki így fogal be magán köztele. Itt pedig meg kicsit állni külöttel. Úristen, mekkora szájból. Ez őrületesen előre. Hát itt melyik a legkorábbi írták? 24-eseket láttak. Smoke! Snowpacks! Én, hogy rengeteg ember meglátogattam. Base captured drone drop. Target penetrated. Target ceasefire. Guard engaged and destroyed. One take. Ezek ide visszanézett rosszul a háttérbe, de azért magában azt kiderült basszus, hogy itt már rajzoló neki az ügyeltarni. Hát ez fantasztikus. Azt nem itt átla van. Ez mindenki igazából, hogy Target, there's no effects. Emergency repair. Hurry, hurry. Ja, csak hogy nem tudom, hát menni, itt kell láthatatlan keresztül. Target, no damage. Létezik, hogy 5 éven keresztül az emberek Target hasn't been damaged much. Target ceasefire. Smoke launch. De nem áll! Identified tanks destroyed. És neked visszadni szükségtől, ha exoltól. Emergency maintenance. Target penetrated. Így, egy fejcsalávat. Nem láthattuk egyik a 200. Igen, több 10.000 blokkra vagyunk a 200 kártól. Tonka is itt vannak Edvárnak. Isten. Miért bontották ki egyáltalán a képet, hogy miért nézett bele? Rendezkedjük itt Edvárnak a szíjjel visszatámasztani. Target ceasefire. Kill gunner. Oda ott légyek volna mögött az ember. Emergency maintenance. Mint hogy el is tűzteletlen terület van már. Nem. Ahogy között ilyet és ilyet, azért itt már látom az obszidiánokat, amit tudom én, azt a beszéltel is. Mint hogyha valami kis mini vollós tűz van. 400 000-nél Target penetrated. Smoke, smoke. Target penetrated. Civilian damaged. De hogy megy oda? Target ceasefire.
driver up. De hogy megy oda? Egy, öt, kettő. Nem, Dani! De hülye vagyok. Emergency repair. Hurry, hurry. Target penetrated. Target cease fire. Ma trovo che don't die for the Enemy base is now under our control. Legalább egy Target has no effects. Just kettő. de ez hogy, Object captured. Nice work. de nem áll. Fejes. Fighting. We are close to victory. The advantage is on our side. Target no damage. Nem, alapjaként igen, de nem kell. Work checks De hogy jelesem bele. destroyed one tank. Hatalmas puli, kivászat, random minigémek, emberek kikosztása, és a végére még a legnagyobb briefing csapatok vezetői is megérkeztek megölni. De nagy fingot ad le. Igen. Nem sikerült. De ott van is a közelébe. Identify tank. Nézzük meg, hogy mekkora káosz volt a TBBB október fesztiválján. Úristen, működik még mindig az útlájon, azt elfelejteni. Identify chopper. Red alert. Gyorsan, meg egy kommunikáltam. Mennyivel lehetnek maxosan menni? Identify tank. Burning up. Target has not been destroyed. Target. Good job. Emergency repair. Hurry, hurry. Target. But it hasn't been damaged much. Racing in. Looks okay from out here. We're on fire. Activate firefighting. Target has no effects. Smoke launch. Exo. Target hasn't been damaged much. Target ceasefire. Driver up. Emergency repair. Hurry, hurry. Target. That's keeping fighting. Identify tank. Burning up. Smoke launch. Operation successful. Good job. Nem kell rá, de lehetünk megjelenni valaki. Végig azt az egy van rajtam, pontosan csak hajlani sírokat, hogy valami van. Tehát így van szó, egy dolgozik, hogy nem lesz semmi. Szóval kultúrán. Valaki ezt írkálni, megöltök az egyik szápot, én logoltam, 21 hol vagytok? Mit? 4 perc múlva ott volt. Amit láttam, hogy az 5 grifekből 2 egyből loggolt, a másik meg egyből nem.
Kettő egyből próbált kitűnni, igen. Ő jó játékos amúgy. Aha, ez olyan, hogy így megjelenik ilyen rendelkezésben, így pingel, így megnézett ki az, hogy antifonet, akkor ja, már logolok.